Jó, kiüssük az ányunkat, megyünk tovább. Gyerünk, ez az. Ez srácok, itt ez a ház. Itt van Notch 1200. Megmentünk a világot. Smoker, add ide. Gyerünk. Ez is az enyém, barna bárány, gyerünk. Black 1200 itt van a faluban, itt lakik. Jó. Kixable Cast. Sziasztok srácok, PGT Dani vagyok, és ebben a videóban meglátogatjuk az elveszett falut, és annak a hőseit. Itt van az első. Ebben benne van Notch. Itt meg is találtam, ez annak a háza. Szuper, itt van Entity, tudja a faszom kicsoda, és ez annak a háza, nincs itt, én most épp szellemmé változott. Itt a vasgólem, ő a kedvenc videósom. Itt van Black 1200 ebben a házban, itt alszik, le is fekszek mellé. Szuper! Nem bírom. De most nem bírom kimenni. De itt a vaskólem az autó. Nem bírok kimenni. Itt van Herobrine, megtadom Herobrine-t a Minecraftban 100% veszély. Kiugrálom ezeket, tudja a csöcsöm minek a falusiaknak. Ez az én házam, ilyen szép, jogi-mugi. Oké, itt van ez a ház. Mi van benne? És egy szarszínű bárány. Ez az.